Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Kovács Karácsonyi Dóra vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Elítélték a bátai gyilkost, 11 év letöltendő börtönbüntetést kapott a 60 éves férfi. Számos ráktípust okoz a HPV vírus. Idén ősztől nem csak a 7. osztályos lányoknak, hanem fiúknak is ingyenes a védőoltás. Járdaépítés, 250 méternyi utca felújítására nyert pénzt Bátaszék. Segítik az állattartást, állami pályázaton nyerhetnek támogatást. Tizenegy év letöltendő börtönbüntetést kapott az a 60 éves bátai férfi, aki tavaly októberben megölte legjobb barátját. Állítása szerint tettét részegen követte el, és azért gyilkolta meg a barátját, mert az szexuálisan közeledett hozzá. A 60 éves férfi legjobb barátját baltával ölte meg egy átitalozott nap után tavaly októberben. A holttestet a pincébe rejtette el, és oltott meszet öntött rá, hogy felismerhetetlenné váljon. Bár addigra egy nő miatt megromlott a viszonyuk, a vádlott tagadja, hogy szerelemféltésből követte volna el tettét. Azt állítja, hogy a sértett szexuálisan kezdett hozzá közeledni. A vádlott szerint a hirtelen ébredés és az ittas állapot befolyásolta tettét, illetve 19 éves korában volt egy kellemetlen homoszexuális élménye. Azt mondja, hogy a három tényező sokként érte, és emiatt kikapcsolt az agya. Ezért támadta sértetre és kapta fel a szobában lévő baltát, amivel halálos sérüléseket ejtett a sértetten. A bíró most hosszú évekre börtönbe küldte a brutális támadást elkövető férfit. A vádlott bűnös emberölés büntettében, ezért 11 év szabadságvesztésre, a közjegy gyakorlásától 10 év eltiltásra ítéli. Szabadságvesztés végrehajtási fokozata börtön. A szabadságvesztés büntetésben a vádlott által 2019. október 26-tól mai napig előzetes fogvatartásban töltött időt beszámítja. A kiszabott büntetés kétharmad részének letöltése után, vagyis 7 év 3 hónap után helyezhetik legkorábban feltételes szabadlábra. Balesetet okozott, majd kiszállt az összetört kocsiból, és gyalog elmenekült a helyszínről egy férfi. Az eset a 6-os úton a Fácánkerti elágazónál történt tavaly szeptemberben. A másik kocsiban ketten utaztak, ők könnyebben sérültek meg. A szabálytalan menekülő sofőrt hamar elfogták a rendőrök, úgy tudjuk, más bűncselekmények miatt körözték is, ezért azóta börtönben van. A baleset okozása kapcsán segítségnyújtás elmulasztásával fogják hamarosan megvádolni. Kiszállt az autójából, és anélkül, hogy megkérdezte volna, hogy a másik autóban bárki megsérülte, vagy mentőt hívott volna, elsétált a helyszínről. Kollégái nagy erőkkel kezdték keresni a balesetet okozó szemét, akit végül sikerült azonosítani. Ő egy 36 éves tolnai férfi volt. Vele szemben segítségnyújtás elmulasztása büntett megalapozott gyanúja miatt indítottak eljárást. Ő gyanúsítottként hallgattak ki, azonban a baleset okozását, illetve a segítségnyújtás elmulasztását tagadta. A szekszárdi rendőrök most befejezték a nyomozást, és a szükséges iratokat elküldték a szekszárdi járási ügyészségnek. Nem kell börtönbe vonulnia annak a férfinak, aki még 2 évet teherautóval gázolt el szilveszter napján egy motorost a Dunaföldváron. Az áldozatot még kórházba tudták szállítani, ám az ütközés annyira megterhelte az amúgy is súlyos szívbetegséggel küzdő férfit, hogy néhány nap múlva elhunyt. Az ügyben eljáró bíró most első fokon úgy döntött, 1 év 8 hónap fogházbüntetést szab ki a gázoló sofőrre, aminek a végrehajtását 2 év próbaidőre felfüggesztette. Emellett 2 évre el is tiltotta a vádlottat a vezetéstől. Idén ősztől a 7. osztályos fiúk is megkaphatják a HPV elleni oltást az iskolákban ingyenesen, amennyiben szüleik kérik azt. A kutatók szerint így megakadályozhatóvá válik, hogy a HPV okozta halálos méhnyakrák, gégerák kialakuljon a fiatalokban, és tovább terjedjen a halálos betegségeket okozó vírus. A nemi szervek környéki gyulladások, végbél környéki gyulladások, esetlegesen daganatok, illetve a szájüreg, az orrüreg, az orgarati rész és a gége gyulladásos, illetve
súlyos, daganatos megbetegedései azok, ahol fiúk esetében ez a kórokozó manifesztálódni tud, és nagyon rossz indulatú betegségeket okoz. Győri Gábor, szekszárdi gyerekorvos éppen arról beszél, milyen rossz indulatú, akár halálos betegségeket is okozhat a HPV vírus fiúknál. A kutatók bebizonyították, hogy a vírus nem csak nőket, hanem férfiakat is érinthet, és nem csak méhnyakrákot vagy szemölcsöt okozhat, hanem szájüregi és garatrákokat is. Ez a vírus elsősorban szexuális úton terjed. Nem véletlen az az életkor, amikor ezt az oltást megkapják a diákok az iskolákban. Reményeink szerint a szexualitás ebben az életkorban még nem kezdődik el, tehát a gyerekek még nem fertőzöttek, viszont ebben az életkorban igazoltan a legnagyobb és a legerőteljesebb a védőoltásra adott immunválasz. Úgyhogy ez nagyon jó dolog. Én mindenkit arra szeretnék kérni, hogy alapos megfontolás után kérjék a gyermekeiknek ezt a védőoltást. Idén ősztől nem csak a lányoknak, hanem a fiúknak is ingyenes a védőoltás. A vakcinát a szülői beleegyező nyilatkozat után az iskolákban kapják meg a tanulók. A diákok két oltást kapnak, és önkéntes alapon történik azok beadása. Győri Gábor azt mondja, a magárendelésen eddig 1 tucat szülő kérte kisfiának a HPV elleni védőoltást. Magyarországon egyébként 2014-ben vezették be a 12. életévüket betöltött 7. lányok HPV oltását. Az iskolai kampányoltás keretében az átoltottság ebben a korosztályban elérte a 81%-ot. A fiúk esetében most bevezetett oltással a vírus cirkulációja jó esetben lezárható lesz a kutatók szerint. Az Egyesült Királyságban az oltás bevezetése utáni 8 éven belül közel 90%-kal csökkent a leggyakoribb HPV típusok gyakorisága a 19 és 21 éves oltott nők körében. Novemberben 20%-kal emeli a kormány az ápolók és az egészségügyi szakdolgozók fizetését azon az 500 000 forinton kívül, amit még a nyáron biztosított az egészségügyi dolgozók számára, mondta az Emberi Erőforrások Minisztériumának parlamenti államtitkára kedden. Rétvári Bence hozzátette, fontos, hogy legyen, aki ezekben az egészségházakban dolgozik, ezért meghatározó, hogy Magyarországon 68,6%-kal csökkent az elmúlt évtizedben a külföldi munkavállaláshoz engedélyt kérő orvosok száma, és megfeleződött az ilyet kérő ápolóké is. Az orvosi egyetemeken 30-50%-kal többen végeznek, mint egy évtizede, ezért a működési engedéllyel rendelkező orvosok száma 34 ezerről 39 ezerre emelkedett. A belügyminisztérium pályázatából nyert forrást Bátaszék és 260 méter járda felújítását kezdik meg a város legforgalmasabb területén. A közel 17 millió forintos támogatási összegből az utcarész teljesen megújul, a járda mellett a vízelvezető rendszereket is korszerűsítik. Az időjárás függvényében még az idén megkezdik a munkálatokat. Bátaszék önkormányzata mindig is hangsúlyt fektetett a város járdáinak állapotára, különös tekintettel azokra, amelyek az önkormányzati intézmények megközelítését teszik lehetővé. A város most a belügyminisztérium pályázati keretéből nyert finanszírozást egy nagyobb léptékű felújítás elindítására. A városunknak a fő utcáján, a Bezeridi utcától a Kövesdi utcáig, mintegy 260 folyóméter hosszban egy teljes járdakorszerűsítést tudunk majd végrehajtani. 16,7 millió forint támogatásban részesültünk a kormánytól, melyhez egy 9 millió forintos önerőt fogunk majd biztosítani. Az útszakaszhoz utoljára a 80-as évek elején nyúltak hozzá, így mai állapotában igencsak ráfér a korszerűsítés. Mosodik Robert azt mondta, az idei esztendőben minden előkészítő munkát lebonyolítanak, és ha az idő is engedi, a beruházást is megkezdik. Térburkolatra cseréljük a jellegi betonos és aszfaltos burkolatot, megoldjuk a járdáról a csapadékvízelvezetését teljes hosszban, illetve az ingatlanokról levezetett csapadékot is megfelelő módon tudjuk majd elvezetni. Bátaszék polgármestere azt mondja, jelentős segítséget kaptak az országgyűlési képviselőktől a pályázat elnyeréséhez. A kiírás szerint 2021. december 31-ig kell befejezni a teljes projektet. 2 hónap tesztidőszakot követően október 1-én elindul a Tisztítsuk meg az országot elnevezésű program részeként az illegális hulladéklerakók felszámolása az országban, mondta az Innovációs és Technológiai Minisztérium építésgazdaságért, infrastruktúrális környezetért és fenntarthatóságért felelős államtitkára kedden. Boros Anita kiemelte, hogy szerdán zárul a pilot program települési önkormányzatokat érintő szakasza,
Ezután kezdődik az ország megtisztítása. Hozzátette, hogy az illegális hulladéklerakók ismételt megjelenése ellen egy javaslatcsomagot dolgoztak ki a kormánynak, amelyben az illegális hulladékot lerakókat jelentős mértékben szigorúan szeretnék szankcionálni, a helyszínen megbírságolni, a legsúlyosabb jogsértő magatartásokat pedig büntetőjogi kategóriává szeretnék minősíteni. Állattartó telepek fejlesztésére lehet támogatást nyerni egy most meghirdetett pályázaton. A baromfi tartó telepek, sertéstartó telepek, szarvasmarha tartó telepek, juh- és kecsketartó telepek, valamint lótenyésztők, méhészetek pályázhatnak október 1-től. Állattartáshoz kapcsolódó eszközök beszerzésére, épületek kialakítására, bővítésére lehet többek között támogatást nyerni. Újabb pályázatra nyílik lehetőségük a mezőgazdasági termelőknek október 1-től. Ekkortól nyújthatják be pályázati kérelmüket a baromfi, sertés, szarvasmarha, juh- és kecsketartó telepek, valamint lótenyésztők és méhészetek telepük fejlesztésére. Jelentős támogatás nyerhető ősztől többek között különböző technológiák beszerzésére, istállóépítésre vagy éppen hőszigetelésre. Állategészségügyhöz, takarmányozáshoz és az állattartáshoz kapcsolódó technológiák, építéssel járó technológiák fejlesztésére, korszerűsítésre és az előállított termék és a takarmány kezelésére, tárolására, manipulálására szolgáló létesítményekre lehet pályázni. A támogatás célja az állattartó telepek megújítása. A szakember azt mondja, igen magas összegű támogatást lehet nyerni ezen a pályázaton. Az igényelhető támogatás akár 2 milliárd forint is lehet telepenként. Az alsó határok vannak ennél a pályázati kiírásnál meghatározva. A baromfi és sertéstartók ők minimálisan 100 millió forint támogatásra kell, hogy pályázzanak, vagy ennél nagyobb összegre. A szarvasmarha tartók esetében ez 50 millió, és a juh- és kecsketartók és az egyéb állattartóknál 5 millió forint a minimális támogatási összeg. Október 1-től november 2-ig lehet pályázni első körben ezen a pályázaton. A második szakasz január 4 és február 1-e között lesz majd. A támogatás várható keretösszege 50 milliárd forint. A közismert meteorológus Németh Lajos tartott előadást Bonyhádon a klímaváltozásról. Elmondása szerint a Föld többször élt meg hasonló folyamatokat, mint aminek most jeleit tapasztalhatjuk. A legnagyobb kihívást minden környezeti hatás közül megítélése szerint a túlnépesedés jelenti. Az eddigi történések nem sok jóval bíztatnak. 7,5 milliárd ember még soha nem gyilkolt ezt a földet, a környezetünket, mert ugye vannak, akik azt mondják, hogy éghajlatváltozás mindig is volt a földünk történetében, és ez így igaz, valóban volt. Voltak felmelegődő szakaszok, aztán jött szabályosan a lehűlés, de a 7,5 milliárd ember még soha nem lakta ezt a földet, amelyik időnként visszaél a földnek azzal a gazdagságával, jóságával, amit megérdemel az emberiség, csak nagyon kizsákmányolja. Regionális híreinkkel megyünk tovább. Ütötte és rúgdosta a fiatalt egy iskolai takarító, garázdaság miatt nyomoz a pécsi rendőrség. Hitelprogram segíti a turisztikai ágazatot szeptembertől, már igényelhető az új Széchenyi kártya az iparkamaráknál. Ez sör, sörtörténeti kiállítás nyílt Kaposváron. Durva jelenetnek lehettek szem és fültanúi a Pécsi Nevelési Központ diákjai és tanárai. Néhány napja került fel az internetre egy videó, amin látszik, ahogyan az ANK egyik tanára szóváltásba került több fiatallal. A felvételeken hallható, hogy a gyerekek nem az iskola diákjai, azonban az intézmény területén dohányoztak. A vita közepette megjelent egy férfi, aki az egyik fiút ütlegelni és rugdosni kezdte. Az esetet már a rendőrség is vizsgálja, garázdaság miatt indítottak nyomozást. Jézusom! Ezek a felvételek a pécsi ANK területén készültek még a múlt héten. Az eset az iskola udvarán történt, ahol egy az intézményben oktató pedagógus rajta kapott néhány fiatalt, akik dohányoztak. A 10 évesek egy másik iskola diákjai, ezért a tanár felszólította őket, hogy hagyják el az intézményt, és ne a kisebb tanulók előtt dohányozzanak. A szóváltás közepette jelent meg a férfi, aki az egyik fiatalt a földre vitte, majd ütni és rugdosni kezdte. Információink szerint az intézményben dolgozó karbantartó takarító lehetett az indulatos férfi.
itt az is nevel, aki nem pedagógus, hanem itt él közöttük, mármint a gyerekek között, és végzi a mindennapos tevékenységeket, és az, hogy esetlegesen ide kerülnek különböző alvállalkozók, alvállalkozóinak foglalkoztatottjai, akik hát ténylegesen nincsenek felkészülve pedagógiai helyzetekre, az bizony mindenképpen kockázat. Az ügy kapcsán kerestük a tankerület igazgatóját is. Páva Péter telefonos megkeresésünkre azt mondta, nem kíván nyilatkozni. Annyit azonban elmondott, hogy épp az ilyen és ehhez hasonló esetekre nyújthat megoldást az iskolaőrség rendszere. Mint az igazgató kamerán kívül elmondta, jelenleg mintegy 20 intézményben végzik feladataikat az iskolaőrök, hamarosan pedig további 5 iskolába is kerülnek segítők, köztük az ANK-ba is. Nagy Erzsébet szerint azonban a rendőri jelenlét lenne a megoldás. Már csak azért is, mert az iskolaőr a rendőrségi törvény alapján csak a pedagógusokat tudja védeni, és a nevelést oktatás közvetlenül segítő munkakörben dolgozókat, az iskolai, tehát az itteni tanítványainkkal szemben. Tehát ők külső személlyel szemben nem léphetnek fel, és hogyha a külső személyeknek van egymással konfliktusuk, akkor sem. Nagy Erzsébet hangsúlyozta, az eset után arról is beszélgetnek az iskola tanulóival, hogy ilyen helyzetben mi a helyes döntés. Kerestük a Baranya megyei rendőrfőkapitányságot is az ügy kapcsán. Telefonon annyit közöltek, hogy ismeretlen tettes ellen rendeltek el nyomozást garázdaság elkövetésének gyanúja miatt. Új hitel lehetőséggel segítik a turisztikai ágazatban dolgozó vállalkozásokat szeptembertől. A Széchenyi turisztikai kártya a COVID-19 koronavírus járvány miatti veszélyhelyzet kezelésére és a kedvezőtlen gazdasági hatások enyhítésére kialakított konstrukció. Akár 250 millió forinthoz is hozzájuthatnak kedvezményesen a gazdasági szereplők. A Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamaránál is várják a vállalkozásokat, hiszen a gazdasági önkormányzat is segít a hitelszerződések megszüntetésében. A turisztikai ágazatban működő vállalkozásokat segíti új hitel lehetőséggel a Széchenyi Kártya program szeptembertől. A Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara főtitkára azt mondja, ez a terület szenvedte el a legnagyobb csapást a COVID-járvány miatt. Egy és 250 millió forint közötti hitelhez lehet hozzájutni ingyen, tehát a magyar állam átvállalja a bírálati díjat, a szükséges bankgaranciának a díját is, nincsen kezelési költség. A turisztikai szektor majd minden ágazatába tartozó cég, szálláshely, vendéglátás, buszos szállítás, rendezvényszervezők adhatnak be hitelkérelmet. A Széchenyi Kártya hitelprogramot bonyolító Kavoz ZRT-nek a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara az egyik tulajdonosa. Így a megyei szervezeteknél akár Pécsen is igényelhető ez a turisztikai hitel lehetőség, mondja a főtitkár. Azonban a turisztikai szektort nem lehet egységesen kezelni. Nyáron a hazai vendégforgalom felpörgése például a vendéglátóhelyeknek kiemelkedő bevételeket hozott. Ellenkező oldalon, hogyha azt mondom, hogy buszos szállítás, vagy ne adj Isten személyautóval, vagy nem busznak minősülő 9 fős kis busszal a reptéri transfer, az meg teljesen lenullázta magát. Tehát ilyen módon nem lehet egységesen kijelenteni, hogy a turizmus szektor az teljesen áldozata ennek a koronavírusos korlátozásnak. Ezért a cégek, vállalkozások mind egyedi helyzetben vannak ezen a területen. Így különböző megoldásokat kell találniuk, hogy túléljék az idei helyzetet, mondja Rabszabolcs. A szakember azt mondja, talán a következő év első negyede hozhat olyan változást és forgalmat a turisztikai ágazatban, amiből például a most felvett Széchenyi turisztikai kártya hiteleinek törlesztőit tudják majd fizetni a vállalkozások. Mikor főzték az első sört, kinek köszönhető, hogy a folyékony kenyér eljutott Magyarországra, hogyan alakult a sörkészítési trend? Ezekről mesél a kaposvári Ripple-Rónai Múzeumban nyílt kiállítás. A tárlat bemutatja a kaposvári sörfőzés kezdeteit is. Régészeti leletek bizonyítják, hogy a magyarországi sörfőzés már a 9.-10. században megjelent, és már akkor is fogyaszthatták. Legkésőbb a középkorban pedig már biztos, hogy szélesebb rétegek számára elérhető volt a kesernyés nedű, hiszen ez a korszak alapvetően a történészek szerint is sörfogyasztó korszak volt.
Több korszakot lehet megkülönböztetni. A középkor ez egy alapvető sörfogyasztó időszak, azért a legtöbb középkori várban, városban, mezővárosban megjelent, vagy megjelenhetett a sör, és hát az egyházhoz is kapcsolható a sör. Szent Erzsébetet magyar sörszentként is tisztelhetjük, hiszen a legenda szerint sörrel gyógyította a betegeket. Ez egyébként szintén az egyházhoz kapcsolható, hiszen a komlózást kezdték használni. Korábban nem tettek komlót a sörbe, ettől keserű a sör, ettől álmosodunk el egy kicsit, mert ugye a lupulin nevezetű anyag nyugtató hatású, tehát tényleg a betegeknek jó. Ugyanakkor a sör mértékletes fogyasztása egészséges is, hiszen magas a B-vitamin tartalma és kiváló vírusölő is. A sörcéhek és gyárak a 17.-18. században jelentek meg hazánkban is. Cseh, német vagy morva sörfőzőmesterek telepedtek le és honosították meg a magyar sörkészítést, amely az évszázadok alatt alapjaiban nem változott. Természetesen azóta változott a trend, a technológia, az ízesítés, a fűszerezés, és hát nyilván a 19. századi gyáripara mást hozott, megjelent a lager típusú sör, amely a Dreher Antalhoz köthető, és történtek természetesen fejlődések. Ma meg ugye a kézműves sörök idejét éljük, de ezt hozzáteszem, hogy egy kicsit mondom, megcáfolom, most egy trend van, de a 18. században ugyanolyan kézműves sörök voltak Magyarországon az egyes településeken, csak ezt már elfelejtettük, nem tudtuk. És nyilván a maga kis cseh, morva, vagy osztrák, német sörfőzőmester hozta a maga tudományát, hiszen ez egy céhes ipar volt, ezt el kellett sajátítani, meg kellett tanulni, és nyilván a recepteket a mesterről mesterre tanulták meg ezek a mesterek. Az Ez Sör vándorkiállítás az év végéig látogatható a Kaposvári Ripl-Rónai Múzeumban. 7, 14 és 21 kilométeres távokon mérhették össze tudásukat a Kishegyi Trail terepfutó verseny résztvevői Balatonlellén. 350-en álltak rajthoz, hogy ne csak egymással, hanem a terepviszonyokkal és a helyenként 180 méteres szint különbségekkel megküzdve érjenek célba. A távok teljesítőit az élményen kívül fröccs és zsíros kenyér várta. Közös bemelegítéssel készültek a második Kishegy Trail terepfutó verseny résztvevői, akik 7, 14 vagy 21 kilométeres távon indulhattak. A szervezők célja az volt, hogy ne csak az utcán vagy a Balatonban szervezzenek futóversenyt, hanem Balatonlelle egy csodálatos panorámát nyújtó helyén is, a Kishegyen. Ugyanakkor a futók előtt nagy kihívás volt a 180 méteres szint különbség is. Volt egy olyan rész is, amikor kérünk a parkerdőből, és a Balatonnak a Keszthelyi medencéje, Balacsony kicsit be van dövet, gyönyörű szép látvány. Hiába beszélünk versenyről, megálltak és fotózkodtak, szelfiztek verseny közben, és utána mentek tovább. Úgyhogy hál' Istennek elnyerte a tetszésüket, és hát nyilván a gázpásztáltatóan egy kicsit fáradtak voltak, de mire visszaértek ide a célba, addigra megbocsájtottak nekünk. Egy nagy erő! Az idei verseny legnépszerűbb távja a 7 kilométer volt, 250-en vágtak neki a távnak. Ugyanakkor a futók azt mondják, a hegymenet és a terepviszonyok másfajta edzést és másfajta erőbeosztást kívánnak. Én azt gondolom, hogy egy másfajta erőlét is kell hozzá, meg tényleg az emelkedőn felfelé futás az sokat vesz ki az emberből, úgyhogy így az erőbeosztása az nagyon fontos. A versenyen olyanok is akadtak, akik négylábú kedvencük kedvéért futottak egy 7 kilométeres kört. Rózsi, ez a 10 hónapos magyaragár és gazdája, élvezték az együttfutást, bár a közös ritmust még meg kell találniuk. Ő még sprintelte volna az egészet, a hagyom, csak én nem voltam olyan felkészült. Nyúlán nem találkoztatok az erdőben? Nem, azt hiányzott volna. A versenyzők létszámát a szervezők 350 főben maximalizálták. Egyrészt ez egy hegyi futás, tehát azért itt nekünk is sokkal nehezebb szervezőknek azt, hogy a pontokat biztosítsuk. Sok elágazás van az erdőben, ahol a táblák ellenére azért még saját embereket is kellettek, és azért ezeknek az erőforrása ez nem végtelen. Illetve az, hogy ennek az étteremnek a udvarában lehetünk, ezúttal is köszönjük a Présház tulajdonosának. Illetve azt, hogy szeretnénk ennek az egy versenynek megtartani családias jellegét, illetve a többinél is törekszünk erre. Ez különösen ilyen családias rendezvény, ahol a végén kis fröccsözés, üdítőzés, zsíros kenyerezés, és jól érezzük magunkat. Nagy Tamás és csapata pedig már a tavasszal elmaradt futóversenyt szervezi, hiszen október 24-én indul a Fuss neki futófesztivál.
Végül mutatjuk újra röviden Tolna megye legfontosabb híreit. Elítélték a bátai gyilkost, 11 év letöltendő börtönbüntetést kapott a 60 éves férfi. Számos ráktípust okoz a HPV vírus. Idén ősztől nem csak a 7. osztályos lányoknak, hanem fiúknak is ingyenes a védőoltás. Járdaépítés, 250 méternyi utca felújítására nyert pénzt Bátaszék. Segítik az állattartást, állami pályázaton nyerhetnek támogatást. Szerdán szeles, napos idő várható, de délután elvétve előfordulhat gyenge zápor. Éjszaka kelet felől beborul az ég, ekkor kisebb eső is lehet. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor ezt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!